Hát kérdezzek, kedves nézőket én! Na vagyok, és abban a videómban nyomni fogunk egy Outlast végigjátszást. Na, hát ez nagyon borzalmas játék, de én a kedves nézőimért megteszem, hogy ezt végig fogom játszani. Hát nem tart velem. Csak akkor erről annyit lehet tudni, hogy nagyon jó játék, sokan csinálnak belőle végigjátszást, és akkor én gondoltam, hogy én miért nem csináltak belőle végigjátszást? Én is olyan vagyok, mint a többi ember. Én csináltak belőle végigjátszást, hát nem. Van közük, hogy mit csinálok? Nincs. Hát ennyi, bazzag. Közük nincs, hogy mit csinálok. Na. Akkor... Itt majd láthatok itt oldalt valamit, mert a magyarosítást ki fogom írni, hogy ki csináltak ki, tehát ki magyarosítottak. Azok majd ide ki lesznek írva, akik magyarosítottak a játékot. Szerintem a magyarosítás nagyon jó jött. Én nagyon örülök, hogy ennek is van egy kicsi magyarosítás, akkor kezdünk egy új játékot. Hát akkor inkább futok, hogy elbújok. Nem meghalok, hát inkább én nem akarok meghalni, inkább vagy futok, vagy elbújok, úgyhogy inkább a futás és az elbújást választom, mint a halált. Hát akkor menjünk rá a folytatásra. Ugye elolvastátok, mert én elolvastam egyes szótól mindent. Hát akkor nézzük. Na, itt kezdődik a játék. Csak én vagyok az egyetlen riport, aki bemer ide jönni. Ez elmegy a intézet. Most én nem tudom, hogy ki várna ide bemenni, de hát én megteszem a fizetésemért. Megéri. Csak annyit elmondok, hogy a végén úgyis meghalunk. Úgyhogy... De azért van értelme végig játszani a játékot. Itt most inkább kicsit vágás következik. Hát üdvözlök nekedes. Hát vissza is tértem ebből a kis vágásból. Akkor folytassuk az Outlast-t. Hát, na ez nincs kinyitva ez a kapu, úgyhogy szerintem be kell menni oda a kis zugba. Igen, parkoljuk le ide a kocsit, pont ide. Pont ide parkoljuk le a kocsit, hát ha ellopják cigányok vagy valaki. Hát ha elnapják a cigányokat itt. Észre se vettem. Pont gmail.com. Elküldök egy e-mailt, akkor mi lesz? Akkor még akkor... Megpróbálok majd ráküldeni egy... arra az e-mail címre. Na, újra itt vagyok, csak egy kicsi vágás történt. Hát akkor arra azért el fogok küldeni valamit. Na, az is jó lesz. Na jó, akkor tegyük. Akkor tegyük meg a pénzt. Akkor tegyük meg a pénzét. A pénz fontosabb.
Az nekem ott nagyon gyanús. Nekem ott kell kinyitni a kaput. Inkább a kocsiba maradnak. Itt is jönnék amúgy. Csak úgy szólok. Na hát akkor az... Ez is jó lesz. Akkor nyomozzak ebbe a kibabaszott gyógyintézetbe, bazzeg. Ki merne itt nyomozni? Fogadjunk kesenek el, vagy elkap valami doki, aztán levágja az ujjamat, vagy valamit csinál, vajon azt tudni? Szerintem elvágja az ujjamat, vagy valamit csinál, meg tudja, hogy... Na, amúgy ezt a játékot én már végigjátszottam, úgyhogy tudok minden egyes... Mindent tudok a játékról. Mondjuk 2012-ben játszottam, vagy 2013-ban játszottam végig ezt a játékot. Hát de azóta már elfelejtettem mindent, úgyhogy csak annyit tudok, hogy bemegyünk valahol, és akkor valami doki elkap minket, és akkor levágja az ujjainkat, kettő ujjunkat. Na, bazd meg! Ez is aztán fura. Menjünk be. Van be rajta Counter-Strike. Biztos rajta van az Outlast. Ők is azon játszanak, mint mi. Ők is az Outlast-szal játszanak, mi? Na, már elkezdte a heva is. Jó, a QE-vel lehet QE-vel lehet hajolni. Értem? Oké, akkor jövőre előveszem a zét. Jó, szerintem más végigjátszást is várhatok, de ebből elsőnek kezdjük el, de ebből csináljuk elsőnek végigjátszást. Ezt küldte egy haverom, mondta, hogy játszom végig, akkor végig fogom játszani, engem nem érdekel, én akkor is végig játszom, tisztán nem érdekel. Akik szeretik az Outlast, akkor nyomjanak, akkor nézzék, akik nem szeretik, akkor ne nézzék. Hát ennyi. Na, hát akkor ezt elolvastam. Jöjjött a másik. Na, azt már nem akarom elolvasni, mert azt már nem akarom mutatni a nézőimet. Na, hát ez is. Az erdőelnő! Újra itt vagyunk, csak egy kis vágás történt. Na, az mi a tökön volt? Ott láttam valakit. Ott nagyon láttam valakit, bazd meg! Mik ezek katonai kocsik voltak? Szerintem azok katonai kocsik voltak. Szerintem. Na! Itt közelebb jövök a mikrofonhoz. Ha egyáltalán közelebb jövök a mikrofonhoz. Na, így már hallottok, mi? Na, akkor szerintem menjünk be a házba. Ott kéne bemenni a házba valahogy. Valahol az ablakon kéne bemenni a házba. Legyen amúgy annyit tudok, hogy itt nem az ajtón menjünk be a házba, hanem valami ablakon menjünk be a házban, ennyit tudok. Ennyire emlékszek a játékból. Úgyhogy
Ennyire emlékszek, de most tényleg. Aha, most már emlékszem, hogy itt kell bejönni, és akkor azt mondom, hogy az ajtónál kell menni. Ja, nem az ajtónál kell menni. Akkor bocs. Ups. Na, akkor itt egy kis szökőkút, azt láthatom. Itt egy létre. Ó, ma bejött egy emlék. Amit nekem nem a játékban, nekem írt be egy emlék, hogy mindjárt itt lesz, hogy nyitott, mindjárt egy kicsit föntebb kell menni, és akkor ki lesz nyitva egy ablak, és akkor ott kell menni. Akkor menjünk. Ó, értem. Azt a rohadt. Már mondtam. El fog menni az áram. Tudtam. Már megszoktam. És pont az éjjellátó. Pont az éjjellátó, bazd meg. A kamera nem. De az éjjellátó igen. A kamera akkor mivel? Gumival? Na bazd meg. Hát akkor. Go, let's go. Félek kinézni. Nem félek kinézni. Te googolunk, azt így nézünk. Ezt becsukjuk, és akkor át kéne szaladni a módon. Ide át kéne jönni. De azt meg ki. Az egy atya. Anyád! Mi az templom? Legalább értelmesek dolgoztak itt, vagy kik. De megértem a hangjától, bazd. Én nem halljátok a játék hangját. Mert egy kicsi majd, mert egy csík van a játék hangján. De azért azt láttam. Ha? Nincs valaki? Ó, én félek. Én félek. Már elére tudom, hogy be fogok fosni valahol. Már örültem, hogy valahogy be fogok fosni, bazd meg. Na. Az meg mi a tököm, bazd meg? Csak én láttam? Ott villog valami. Itt villog valami, azt tudni. Anya! Anya! Jó, értem. Miért nem plédolod? Hát most növed már felüllamot, keressen más. De nincs! Vidd ki a cecát. Keressi nekem egy play. Na jó, akkor ezt értem. Anya. Jó, majd keresek. De mindjárt jövök be, keresem. Hát akkor benneszem. Dr. Karl? Nem, férfi. Aha, értem. Oké. Akkor... Aha, akkor... Értem. Eddig minden okés. Eddig minden okés, eddig mindent értek. De, hogy? Ez a Dr. Karl egyáltalán még él, vagy őt is felakasztották, vagy megölték. Anya! Mi? Nem kell végére menni. Hát talán, hogy egy nyelvot Na akkor ez. Jól meg fogom tudni, hogy mi a tököm ez.
Na, hát akkor ez a rész. Ennyi lett volna, hogy ezt tudja nyomni lájkot. Nem sokára következik a második rész. Sziasztok! Csak bevetted, mi? Minden rész 30 perces lesz. Csak hogy csak 15, de még csak 15 percnél tartunk, úgyhogy nem 15 perces lesz a videó. Mert nekem még van 15 percnél több videó. Több percet fel tudok tölteni, úgyhogy ezt be lehet kapni. 15 percnél hosszabb videót is fel tudok tölteni. Úgyhogy ezt jól bekoptátok, bazzeg. Úgyhogy ez mindegy rész 30 perces lesz. Akkor azt tiszteltátok? Azt láttátok? Azt ki a kóla. Ügyes? Kóla kopizók vagytok. De most tényleg kóla kopizós. Hát azért ennyire ne folyjon el ez a játék. Fúj, öcsém. Bazd meg, mi a faszom? Az egy bél volt? Azt a rohadt. Jó büdös lett. Annak láttam valakit elszaladni. És csak én láttam? Nem merem kinyitni. Nem merem kinyitni. Annyi? Ezt megúsztam. Nagyon féltem, nagyon bepostam bazán. Nem mi lesz tuti. Tud már végül is a játéknak. Na, akkor itt most... A rézvas kurva anyád, bazd meg! De megijedtem a köcsög faszát. Most muszáj volt felakasztani? Bazd meg! Muszáj volt felakasztani, mi? Nem bírtad ki. Ennek meg feje sincs. Mi a faszom? Ez... Mi a... Szegény embert meg felakasztották. Hú. Az anyád, bazd meg! A redvás! Nekem meg azt mondták, hogy ez nagyon jó hely lesz. Akkor most melyik a jó? El kell tűnnöm, vagy ez egy jó hely? Szerintem ez el kell tűnnöm a pisába, mert ez nem egy jó hely. Azt a rohadt kurva anyát, azzal még találkozni fogunk. Beszarkodjanak ki most meg. Jó, ezt be is, mert ezt már meg is nyomtad, ezt már meg is mondtad, ezt meg is tippelted, mi? Jó. Ügyes vagy. Most tényleg, taps.
Most nem gondolod, hogy taps, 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 taps. Igen, muszáj elmebeteg emberekkel menni, találkozom. Vagy ez egy elmegyógyi intézet? Aki építette, az már rég meghalt, fogadjunk. Azt is már felakasztották, fogadjuk. Azt már felakasztották, tuti. Nem is akkor megtudni, hogy itt. Megint valami ilyesmi lesz behasználok. A kurva anyát, köcsög fasza. Nem lehet menni. Arra nem akarok bemenni. Amikor se lesz sincs. Kinyitva. Jó. Mert csak ennek egésznek vége, vagy csak 10 perc van belőle. Igen, elemet pazarlok. Kis malac a kurva anyád, mi a tökön, bazzeg? A faszt! Na, bazd meg, ezt is jól elbasztam. Ezt is jól elfúrtam. Mi a fasz? Kösz! Úgyis meg fognak venni a végén, bazd meg. Hogy vigyázzak magamra akkor? Jó, most ki kéne szaladni. Most miért nem lehet kijutni? Miért nem lehetne kirúgni az ajtót, basszuk? Itt kirúgni az ajtót. Hogy zárva van, fogadjuk, hogy zárva van. Hú, basszuk meg, az előbb jól megijedtem. Ti az előbb nem értetek meg, mert én jól beszartam tőle. Hú. Jó, én tudom, felvettem egy emelet azt. Hú, bazd meg. De aztán... Jó szar volt. Mi van odaírva? Anyád, persze! A faszt. Én meg kirvetem azt, hogy kurva anyátok. Szegény ember. Szarul haltott meg. Szarulj, hogyha meghaltál. Na jó, akkor ezt olvassuk el. Mintha nem olvasnám, amúgy azt nem értem. Na jó, értem. Oké. És... Oké. Értem. Szóval...
Vigyáznak el magamra. Hát, kösz. Ez. Láttátok? Ezt nem a játék csinálta, hanem én tettem be. Látni fogjátok. Látni fogtok majd a videó közben valamit, azt tudod. Megfogyok, hogy játék dolg. Itt egy tolószék. Tudom, hogy záró. Szegény. Ha el van tőle szólva, akkor ne próbálkozzak meg. Szóval rajta van az Euklasszik. Ezen nincs. Hát, oké. Jó. Kösz. Hol tartunk? 27 percnél tartunk. Hát akkor ez jó. Mindjárt nem sok, már csak 3. Nem tudom hány perc azt vége a videónak, mert 30 percnél többet nem akarok folytatni érni. Ó, mit lesz? Pont egy. Egy csodája ennek a játéknak mi a lényege, azt most elmagyarázom. Annyi, hogy igen, pont most az eszembe. Annyi, hogy nekünk írtak egy e-mailt, hogy jöjjünk ebbe az Elmajor Intézetbe. Azt is írták, hogy ez nagyon jó lesz, de ugye eljöttünk, és ehhez tartozik még egy Outlast valami izé, és az pont egyre kötődik a kettő Outlast. Az egyik a másik Outlastban kiút, meg nem halunk, kijutunk a végén, ebben az Outlastban meg nem jutunk ki a végén, mert meghalunk. Úgyhogy inkább a másik az jobb. Inkább a másik, az Outlast The High Blower az jobb. Az jobb. Ennek a résznek is nem sokára vég lesz. Ha ennek a résznek ennyi lett volna a vége, ha tetszett a videó, nyomj meg lájkot, vagy iratkozz fel a második. A következő videó nem sokára következik, addig is sziasztok!